Augusztus hónap az egyetemisták számára az albérletkeresés időszaka. Az ingatlanpiac ezen része ebben az időszakban pörög a legjobban, hiszen iskolakezdésre már minden hallgató szeretné biztosra venni szállását. A bérbeadók az év ezen időszakára már fel is készülnek nagyrészt az albérlők fogadására, és mint ahogy arról stábunk a pécsi helyzetről tájékozódott, nem kevés pénzzel kell számolniuk a szülőknek. Právic Anna ingatlan szakértő elmondása alapján ugyanis az árak eléggé elszálltak, a kereslet-kínálat oldal mégis kiegyensúlyozott a városban. Azok az albérletek, ahol a nagymama bútorral van berendezve, azok is szeretnének többet kapni, illetve a piaci árat kapni, viszont ez természetes, hogy nem lehetséges, de azok az albérletek, amelyek jól felszereltek, akár gépesített, jó helyen van, közel az egyetemekhez, ott igen sűrűn lehet kiadni, és nincs kiadatlan ingatlan. Forintokra váltva ez azt jelenti, hogy egy jól felszerelt garzon 150 000 forinttól megy felfelé, és a másfél vagy kétszobás lakások ára is körülbelül ezen a nagyságrenden mozog. Az ennél több szobás apartmanok ára viszont már 200 000 forint felettire rúg, ezért aki kevesebb büdzséből gazdálkodik, kénytelen megosztani több társal is albérletét. A meglepően magas árak már nem csak az egyetem környéki és belvárosi ingatlanokra igazak, hanem az ezen kívül eső városrészekre is. Kertváros például, ahol mondjuk tavaly vagy 2 évvel ezelőtt még olyan 80 000 forintért, 90-ért ki lehetett venni egy kétszobás lakást, azt most már nem lehet ennyiért. 120-150 000 forint között van a kertvárosi lakás is. A kereslet azonban ezekre is folyamatosan van, ezért, ahogy azt az ingatlan szakértő mondja, csak az ősz folyamán várható némi árcsökkenés a kiadatlan helyek esetén. Általánosságban azonban elmondható, hogy 20%-kal több költséggel kell számolniuk a hallgatóknak és főként szüleiknek, amennyiben albérletben szeretnék elszállásolni a főiskolai évek alatt gyermekeiket.